Sziasztok! Ma egy olyan dologról lesz szó, ami mindannyiunk életét befolyásolja, mégis ritkán beszélünk róla. Ez pedig az internet sebességteszt. Itt az ideje, hogy végre te vedd a kezedbe az irányítást. Vágjunk is bele! Na, kinek ismerős ez a helyzet? Este végre leülnél filmezni, de a film helyett csak azt a fránya pörgő ikon bámulod, vagy épp a legfontosabb Zoom hívás közepén. Megfagy a kép, a hangod meg olyan, mintha egy robot beszélne. Ugye? Ezek a borzasztóan idegesítő pillanatok mind egy okra vezethetők vissza. De van egy jó hírem. Először is nem vagy egyedül ezzel. Másodszor a megoldás sokkal egyszerűbb, mint gondolnád. Tényleg nem kell tehetetlenül tűrnöd a lassú netet. Megmutatjuk, hogyan lehetsz te a főnök. Gondolj a sebességtesztre úgy, mint a net kapcsolatod. Hát, vérnyomás mérőjére. Tök jó hasonlat, nem? Egyetlen kattintás, pár másodperc, és már is látod, milyen formában van a hálózatod. Ez az a kis eszköz, ami megmutatja, hogy minden rendben van-e, vagy esetleg ideje orvost hívni. Oké, szóval mit is mérünk fontosan? Nézzük is meg azt a 4 kulcsfontosságú adatot, amit értened kell. Na, az első és legfontosabb, amit mindenki ismer, a letöltési sebesség. Ez az, ami megmondja, milyen gyorsan jön le a netről a film, a zene vagy egy weboldal. Ha Netflix 4K-ban csak szenved, szinte biztos, hogy ezzel a számmal van a gond. Aztán itt a feltöltés, ami a home office korábban, szuper fontos lett. Ez az, amikor te küldesz adatot a netre. Például, amikor videóhívásban vagy egy nagy fájlt töltesz fel a felhőbe. Ha a kollégáid panaszkodnak, hogy lefagy a képed, na akkor ezt a számot kell figyelni. A következő a ping, vagyis a reakcióidő. A legjobb hasonlat erre a digitális visszhang. Mennyi idő alatt ér el a jeled a szerverig és vissza? Az online gamereknek ezt nem kell bemutatni, igaz? Egy magas ping szó szerint élethalál kérdése lehet egy játékban, de a videóhívásoknál is ez okozza azt a kínos csúszást, amikor egymás szavába vágtok. És végül a jitter. Ha a ping a reakcióidő, akkor a jitter a kapcsolat stabilitása, vagyis hogy mennyire egyenletes a pinged. Ha ez az érték magas, akkor a kapcsolatot ugrálni fog, mint egy bakelt lemez. Emiatt dadog a hang a hívásokban, és emiatt szaggad be a játék a legrosszabb pillanatban. Jó, de mégis mik a jó számok? Na, itt van egy kis puska. Láthatod, hogy egy sima böngészéshez nem kell sok, de egy 4K streaminghez már bizony kell a craft, mondjuk 25-50 megabit. Az online játékoknál pedig a letöltésnél is fontosabb az alacsony, 40 alatti ping. Csekkold le, te mire használod a netet, és hasonlítsd össze az elvárt értékekkel. Oké, most, hogy tudjuk, mit kell nézni, jöjjön a hogyan. Hogyan csinálj egy tényleg pontos mérést? Az örök vita. Wi-Fi vagy kábel? Nézd, a Wi-Fi nyilván kényelmes, de a jelet annyi minden zavarhatja. A falak, a mikro, a szomszéd Wi-Fi-je. Szóval az aranyszabály, ha a valós maximális sebességre vagy kíváncsi, amit a szolgáltatótól kapsz, mindig használj kábelt. Az Ethernet a tuti. A Wi-Fi mért sebesség pedig megmutatja, mi az, ami ténylegesen eljut a laptopodig. A tökéletes méréshez itt van egy 5 lépéses recept. Figyelj! Először is mérj többször különböző napszakokban, mert a hálózat terheltsége változik. 2. Ha a legpontosabb eredményt akarod, dugd be az Ethernet kábelt. 3. A jó öreg klasszikus, indítsd újra a routert, ez csodákra képes. 4. Zárd be mindent a gépen, a háttérben futó letöltés vagy felhőszinkronizálás simán elrontja a mérést. És 5. Válassz egy közeli, magyarországi szervert a teszthez, így lesz a legpontosabb a pinged. Rendben, megvannak az eredmények. És most jön a lényeg. Mi a teendő, ha az a szám, amit látsz, nem túl szép. Csak hogy legyen mihez viszonyítani, Budapesten az átlagos letöltési sebesség 135 megabit per másodperc. Ez egy elég jó kiindulási pont. A tiéd hol van ehhez képest? Alatta? Felette? És ha a teljes képet nézzük, Magyarország egész jól áll. A háztartások 86%-ában már most elérhető a 100 megabit feletti sebesség, amivel simán verjük az EU 2025-ös célkitűzését. És ez miért fontos neked? Azért, mert jó eséllyel a te címeden is elérhető a gyorsnet. Lehet, hogy csak kérned kell. Na, akkor a konkrét lépések, ha lassúnak érzed a netet. Először a házi praktikák. Router újraindítás, kábelre váltás, és ellenőrizd, hogy nem megy a háttérben egy torrent. Ha ezek nem segítenek, és a kábeles mérés is jóval alacsonyabb, mint ami a szerződésedben van, akkor nincs mese, fel kell hívni a szolgáltatót.
Ja, és még egy dolog, egy több éves, régi router is lehet aludas. Lehet, hogy ideje nyugdíjba küldeni. És ez az egész elvezet minket a legfontosabb gondolathoz, ami talán a mai nap üzenete is. A sebességteszt nem csak egy rakás szám az adatlapodon, ez egy eszköz. Egy eszköz, amivel visszaveszed az irányítást a saját digitális életed felett. Tehát a lényeg a következő. A speedtest a te személyes kis diagnosztikai műszered. Használd, értsd meg velem, mi történik, ellenőrizd, amit a szolgáltató ígér, és ha kell, tegyél azért, hogy jobb legyen. Ne hagyd magad, vedd vissza az irányítást. És a végére egyetlen kérdés marad, ami remélem nem hagy nyugodni. Te, mikor mértél utoljára? Lehet, hogy épp most lenne itt az ideje. Köszönöm, hogy velem tartottatok.